Hatalmas füst ömlött ki annak a 8. emeleti lakásnak az erkélyén, mely kigyulladt kedd délelőtt. A tűzoltók nagy erőkkel vonultak a helyszínre. Az egyenruhások egy magasból mentő létrával és 3 fecskendővel dolgoztak a tűzeloltásán. Kívülről és bentről egyaránt küzdöttek a lángokkal, és közben arra is figyeltek, senki ne legyen az épületben. A Lövölde utca mellett települt meg a magasból mentő létraszer. Ezzel a járművel a 8. emelet magasságáig felhatoltak a tűzoltók, és innen egy vízsugarat működtetve folytották el a lángoló erkély tűzét. Ezzel párhuzamosan pedig a lépcsőházon át több tömlőt egymáshoz csatlakoztatva vízsugarat szereltek egészen a 8. emeletig a tűzoltók, miközben a kollégák másik fele átvizsgálta az alsó szinteken lévő lakásokat. Mire a tűzoltók a helyszínre értek, a lakók többsége már a lépcsőházban, illetve az udvaron volt. Az egyik lakó azt mondja, nem vette észre, hogy baj van. A lépcsőházban kiabáltak, erre lett figyelmes, és be is kopogtak hozzá. Jöttek, nem tudom kik, és kopogtak, kiabáltak, hogy mindenki menjen utcára, mert tűz van. Elnézést. A tűz nagy valószínűséggel az erkélyen keletkezett. Nem hivatalos információk szerint egy ott felejtett cigarettacsik okozhatta a tüzet, senki nem sérült meg. A 8. emeleti lakást felfeszítették a tűzoltók, a lakás teljes mértékben füsttel telítődött, a lángokat cserélték, és amikor behatoltak egy védősugár fedezete mellett a kollégák a lakásba, akkor robbant ki a nappali ablaka, és akkor látták belülről is a lángokat, melyet egy vízsugárral eloltottak, tehát kívülről és a lakáson belül lett végleg eloltva a tűz. Abban a 8. emeleti lakásban, amelyikben felcsaptak a lángok, nem volt senki, és a fölötte lévő lakás is üres volt. Miután a tűzoltók megfékezték a lángokat, ellenőrizték a többi lakást is annak érdekében, hogy a lakók visszatérhessenek otthonaikba. A 8. emeleti lakás lakhatatlanná vált.